Ezt ki kell próbálnod, ez a legfinomabb betyáros húsgombóc. A vöröshagymát és a szalonnát megpirítjuk. Fél kiló darált húshoz 2 tojás, 3 gereszt fokhagyma, só, bors és 2 evőkanál zsemlemorzsa. Majd ezt jó alaposan összekeverjük. Tetszőleges méretű gombócokat formázzunk belőle. A megpirult hagymához és szalonnához adjuk a fél kiló gombát. Miután a gomba megpirult, hozzáadunk 3 evőkanál sűrített paradicsomot, 1 teáskanál só, 1 evőkanál paprika, 8 deciliter víz. Főzzük 25 percig. 1 doboz tejföl, 1 evőkanál keményítő és 1 kis szaft a hőkiegyenlítéshez. Alacsony hőfokon 5 percig főzzük. Ha tetszett a videó, kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozz fel. Írd meg kommentben, hogy honnét nézed a videót.